A nyári hőségben gyakran mindenki a fekete, a fehér vagy a bézs ruhákhoz nyúl. Ez teljesen érthető, egyszerű, nem kell rajta gondolkodni. Én magam is így vagyok vele, hiszen tudjátok, hogy a fekete az abszolút mindennapi, hétköznapi színem, az egyik kedvencem, és általában a ruhatáramban fekete-fehér, illetve barna árnyalatok találhatóak, egy-két extra kiegészítő színnel, de nem lehet azt mondani, hogy különösebben bátran állít a színekhez az én saját gardróbomban. De mi lenne, hogyha ebben a tavaszi-nyári szezonban kipróbálnánk valami újat? Valami színeset, de nem harsányat. Valami különlegeset, ami nem túl sok. Mit szóltok hozzá? A mai videóban 10 olyan nyári színkombinációt mutatok nektek, amik lehet, hogy meglepőek, de nem csak a divat bemutatókon mutatnak jól, hanem nagyon jól működnek a hétköznapokban, sőt, még a nyári melegben is nagyon hasznosak, hiszen nem csak fizikálisan hűsítenek, hanem optikailag is, és a hangulatodat is feldobják. Sokszor csorgatom online a nyálamat a klassz színkombinációkra, gyakran ajánlom ezt egyébként a klienseimnek is, de magamon valahogy nem szeretem ezeket a színeket, de úgy döntöttem, mikor, ha nem most, hamarosan itt a nyár, úgyhogy tényleg ideje kipróbálni extra színkombinációkat. Szóval mi lenne, hogyha együtt csinálnánk? Biztos vagyok benne, hogy lesznek olyan színkombinációk, amikre így felkapod a fejed, hogy Jézus Úristen, ezeket a színeket hogy lehet egymás mellé tenni, de biztos vagyok abban is, hogy meg fogod találni azt a színkombót, ami neked is tetszik. Szóval válaszd ki, ami a te kedvenced, ami a te ízlésedhez legközelebb áll. Ez a színkombináció gyakorlatilag megtestesíti a tökéletes nyári napot, amikor ülsz a tengerparton, egy napernyő alatt, jeges limonádét kortyolgatsz, az ég kék, a nap süt, hallod a tenger morajlását, hát mi kell ennél több? Egy tökéletes nyári kombó. A napsárga melegsége, a jégkék hűvössége tökéletesen kiegyensúlyozzák egymást, nem túl édes, nem túl hideg, pont jó. Ez a páros szerintem különösen jól mutat világos bőrön és világos hajjal, szőkés hajjal, de barna tónusokon is el tudom képzelni, nyilvánvalóan minden attól függ, hogy milyen színkombinációt választasz. Leginkább nyári eseményekre tudom elképzelni, kültéri eseményeken, egy pikniken, egy városi sétán, mikor beülsz a barátnőiddel egy kávéra egy nyári délután, nyaraláskor, lusta nyári napokon. Tehát valahogy nekem ezt az érzést hozza, de természetesen akár munkahelyre, vagy akár alkalmi eseményekre is el tudom képzelni. Itt nagyon sok minden függ az, hogy milyen árnyalatát választod ezeknek a színeknek, illetve milyen textúrát választasz, milyen anyagot. Én részemről a pamutot, a vásznat, a lenvásznat tudom elképzelni ezekhez a kombinációkhoz, a világos farmer is jól néz ki, mint ugye, amit én is összeraktam. A lényege ennek a kis kihívásnak, vagy challenge-nek, hogy nézd meg, hogy mi van a ruhatáradban. Tehát nem feltétlenül kell új dolgokat választani, nézd meg, hogy mi van a ruhatáradban, és abból próbálj meg valamit összeállítani. Nem muszáj, hogy pont ugyanolyan színek legyenek, mint amit megmutatok, azért itt egy nagy színskálán mozognak ezek a színek, és akár teljesen új dolgokat is létrehozhatsz, ami neked tetszik, amilyen ruháid vannak otthon. A lényeg az, hogy legyünk egy kicsit bátrak, és mozduljunk ki a komfortzónánkból, mint ahogy én is teszem ebben a videóban. Kék-fehér összeállítás az maga a nyár, a vakáció. Sok mindenre gondolhatunk. Santorinire, a Mamma Mia-ra, a nyári utazásra, szóval tényleg nekem ez a színkombó abszolút ezt hozza, és hát remekül kihasználható. Választhatod a kéknek különböző árnyalatait természetesen, akár egészen világos kéket is, de én úgy gondolom, hogy ez a erőteljesebb kék és a fehér színkombináció egy olyan ropogós, friss, hát nem is tudom, egy ilyen nagyon éles hatást ad, mint a nyári napsütés maga. Nagyon jól lehet kombinálni ezeket természetes hatású anyagokkal, fonott talpú szandálokkal, szalmatáskával, szalmakalappal, akár barnával is egyébként, egy barna fonott övvel,
Gondolkodhatsz akár egy kék-fehér mintás ruhácskában, vagy fehér nadrágban, és mintás inkben, vagy pólóban, úgyhogy tényleg ez nagyon-nagyon jól kihasználható kis kombó, akár munkakörnyezetben is, irodai környezetben is lehet, akár egy sötétkék kosztüm, egy fehér mintás blúzzal, vagy egy lenvászon szett, de akár elegánsabb alkalmakra is szerintem tökéletesen megfelel, de mégis nekem ezek a nagyon lenge hatású anyagok, amik legjobban illenek ez a színkombinációhoz, egy ilyen nagyon lebegős kis ruhácska, vagy egy lounge set, amit tényleg így csak fúj a nyári szél, és lobog a hajad, és elfújja a szalmakalapodat. Nekem ez az érzet kapcsolódik ezekhez a színekhez, de ahogy mondtam, tényleg a sportostól az elegánsig mindenképpen kihasználható, és ami nagyon érdekes szerintem, hogy a kék-fehér kombóba még nyugodtan bekúszhat egy harmadik szín is, hiszen a fehér és a kék is valahogy mondhatjuk, hogy egy alapszín, úgyhogy nagyon jól fel lehet dobni egy harmadik színnel, akár egy sárgával, egy pirossal, egy pinkkel, és még dögösebben, még menőbben fog kinézni, még inkább elkapja a tekintetet, úgyhogy itt aztán tényleg lehet játszani, de szerintem elképesztően jól néz ki, és egy igazi nyári színkombináció. Hát erre lehet mondani, hogy meglepő kombináció, igaz? Kissé váratlan, de annál frissítőbb páros. A limezöld egy nagyon energikus, nagyon játékos, nagyon szemet megfogó szín. A barack-szín pedig egy finomabb, nőiesebb, lágyabb szín. Amit rajtam látsz, az egy vibráló összeállítás, tehát ugye a lime színnek egy nagyon erőteljes, majdhogy nem UV hatású színét választottam, illetve a barack is egy eléggé érett barack szín rajtam. Természetesen ennél sokkal finomabb változatait is választhatod, akkor egy kicsit romantikusabb, talán kicsit nőiesebb hatása lesz. Ez egy kicsit erőteljesebb. Ezt a színkombinációt egyébként nagyon el tudom képzelni sportos outfittekben, nagyon sok ilyen színt lehet kapni tornacipőkben, sportkiegészítőkben, úgyhogy ebben is szerintem nagyon jól tud kinézni, de akár egy mindennapos városi viseletre is szerintem eléggé extra. Tényleg ez olyan, ez a színkombó, mint egy trópusi koktél ruhában, szóval mindenképpen feltűnő, és lehet, hogy egy kicsit el is szédíti azt, aki ránéz erre a színkombinációra, de mindenképpen különleges, és szerintem kifejezetten jó ránézni. Van egyfajta vidámsága, tehát amikor ránézel ezekre a színekre, ez egy nagyon vidámító színkombó, de mégsem gyerekes. Szerintem akkor szép ez a színkombináció, amikor mind a két szín nagyjából egyforma mélységű, tehát egyik sem harsogja túl a másikat, mint ahogy rajtam látod, mind a két szín nagyon erőteljes, hogyha finomabbat választasz, akkor mind a két szín legyen egy kicsit finomabb. Szerintem ez a titka ennek a kombinációnak. Hogyha nagyon-nagyon idegenkedsz ezektől a színektől, akkor szerintem jó tipp, hogy csak kiegészítőt válasz. Mondjuk van egy barack színű ruhád, akkor válasz egy lime színű táskát, vagy egy cipőt, vagy egy fülbevalót, lassanként próbáld meg ezeket az erőteljes színeket bevezetni a ruhatáradban, és ízlelgesd őket, mint egy jó koktélt. Ahogy mondtam, hogyha anyagról beszélünk, nagyon el tudom képzelni sportosabb ruházatokban, de abszolút el tudom képzelni selyem, kicsit áttetsző anyagok, egy picit ilyen nőiesebb textúrákba, ami extra nőiességet visz ebben nagyon erőteljes színkombinációba. Egyébként akár mintában is gondolkodhatsz, szerintem abban is nagyon jól néz ki, hogyha ezt a két színt összekombináljuk. Hát ez a színkombó egy igazi mediterrán hangulatot hoz. Sajnos nekem nem volt ennél sötétebb terrakottám, de szerintem azért megadja a hangulatot, amit keresünk. A terrakotta egy földes, meleg,
kicsit rusztikus színárnyalat, amit a tört fehér nagyon finoman lágyít. Nem kontrasztosak, hanem árnyalataiban egészítik ki egymást, tényleg mint egy igazi mediterrán naplemente. Ez a színkombó nagyon jól áll naparnította bőrön, melegtónusú hajszínekkel. Ezek a színek nagyon letisztultak és nagyon öltöztetnek, még akkor is, hogyha a ruha maga nagyon laza, vagy kicsit ilyen oversized darabról beszélünk, nagyon jól mutat len anyagokban, pamut, bármilyen természetes anyagból nagyon jól néz ki, hiszen magának a színnek is van egy ilyen természetes hatása, vagy feelingje. Sokféle alkalomra el tudom képzelni, akár irodába, nyári munkanapokra is, de valahogy ez a színkombináció nekem mindig a nyárestéket juttatja eszembe, vacsora a teraszon, séta a tengerparton, vagy bármilyen vakáció, nem tudom miért mondom a tengerpartot, 1000 éve nem voltam tengerparton, de hát nyilván nagyon szeretnék menni, azért jutnak eszembe ezek a asszociációk, de mindenképpen valahogy a nyárestéhez, a nyaraláshoz kapcsolódik nekem. Nem egy sportos, inkább egy sportosan elegáns színkombináció. Hogyha ezekhez a színekhez még valamilyen természetes hatású kiegészítőt dobsz hozzá, akkor tökéletes lesz az outfited. Egy szalmatáska, szalmakalap, egy bőrpapucs, egy kicsit természetesebb, organikusabb fülbevaló, egy fonott öv, nagyon sok mindenben lehet gondolkodni, de ez fogja igazán kihozni a teljes fényét ennek a színkombónak. Bocs, hogy megállítom a videót, de hát lehet, hogy először jársz itt, és nem találkoztunk még, úgyhogy mindenképpen szeretnék udvarias háziasszony lenni, és bemutatkozni neked. Én Virág vagyok, sminkes és stylist, jelenleg Stockholmban élek, itt is dolgozom, és Svédország legnagyobb sminkiskolájában vagyok vezető sminktanár, amit imádok csinálni, és ezen a csatornán főként divattal, stílussal, sminkkel kapcsolatos videókat találhatsz meg, úgyhogy ha érdekelnek ezek a témák, akkor kérlek, hogy ne is habozz, ne vágyj tovább, ne szalaszd el a lehetőséget, hanem gyorsan iratkozzál föl, nyomd meg a kis csengőcskét is, és így nem maradsz le semmilyen klassz új videóról, már pedig rengeteg és nagyon-nagyon sok szuper jó ötletem van, úgyhogy biztatlak rá, hogy bizony nyomd meg a csengőcskét is, hogy kapjál értesítést, hogyha töltök fel új videót. Köszönöm előre is! Ez is egy érdekes színkombináció, olyan, mintha az édes és az intelligens találkozna. Itt egyébként többféle színárnyalatról is beszélhetünk, mert beszélhetünk az egészen világos, ilyen balerinás rózsaszín és a világos kék találkozásáról, vagy egy kicsit erőteljesebb, kobaltkék és pink találkozásáról, vagy ahogy itt láthatod, egy világosabb kék és erősebb pink kombójáról. Nagyon sokféleképpen lehet viselni ezeket a színeket, és különböző hatása van. Nyilvánvalóan, amikor egy ilyen balerina pinket és egy égkéket viselsz, azok hát inkább egy romantikusabb, pasztellesebb feelinget fognak adni, míg hogyha egy kobaltkék és erőteljes pink kombójáról, az pedig inkább egy sportosabb, ilyen elektromosabb hatású színkombó lesz. És nagyon könnyű megoldani egyébként farmerral, hogyha van bármilyen farmeringet, blúzod, vagy bármilyen kék kis fölsőd, és hozzácsapsz egy kis rózsaszín pulcsit, vagy egy kiegészítőt, látjátok, függője vagyok ezeknek a kis masniknak, de nekem nagyon tetszik, főleg így nyáron, tavasszal, úgyhogy szerintem ezekkel nagyon jól fel lehet dobni az amúgy is nagyon divatos farmer szetteket. Szerintem ezek a színek így együtt nem túl romantikusak, nem túl komolyak, hanem valahogy így a kettő között mozognak. Ideális olyan szettekhez, amikor egyszerre akarsz nőies és határozott is lenni. Szerintem jól mutat olyan eseményeken, amikor nem szeretnél a sarokban kuksolni, hanem szeretnél egy picit magadra felhívni a figyelmet, egy kulturális eseményen, valamilyen szakmai találkozón is akár, egy vacsorán, vagy bármilyen esti programon is el tudom képzelni, de természetesen nappali viseletre is tökéletes, egy városnézéshez, vagy bármilyen nyári programhoz. Talán egy irodai viselethez egy picit túl erős, de hogyha bevállalós vagy, akár ahhoz is jó lehet. Hát ez a színpáros, ezt imádom.
olyan, mint egy kávés, egy ilyen kis, mi is a neve annak a sütinek? Hát nem jut eszembe, egy ilyen kis citromos szelet süti együtt, egy nyári napon kis kávé a csajokkal, hát szerintem nagyon cuki. Ez a színkombó pont az, amit én nagyon szeretek, egy alapszín, egy élénk színnel kombinálva, szerintem ez mindenkinek kipróbálható. A mokka mousse tudjuk, hogy az év színe, és megkapja sokszor azt a kritikát, hogy fú, micsoda unalmas szín, de az, hogy unalmas vagy nem unalmas, szerintem attól függ, hogy mivel van kombinálva. Ebben az esetben ugye ez a nagyon erőteljes, élénk, vibráló sárga, ez megtöri ezt az úgymond unalmasságát. Szerintem a mokka mousse úgy kell elképzelni, mint egy nagyon klassz alapszínt, ami egyébként jól néz ki szerintem monokróm outfitekben is, de hát gyakorlatilag bármilyen élénk színnel föl lehet dobni, legyen szó pasztelről, vagy tényleg élénk vibráló színekről. Ugye ez a szín itt most egy neutrális alapként működik, és gyakorlatilag a sárga az, ami a központban van, a fókuszban van. Finom, elegáns, de mégis figyelemfelkeltő, és ami a legjobb, hogy meglepően sok bőrtónushoz illik. Aki fél az élénk színektől, vagy kifejezetten a sárgától, akkor érdemes ezzel a színkombinációval kezdeni. Nagyon jól kihasználható színkombináció ez, hiszen elegáns alkalmakra, dolgos hétköznapokra, de akár elegánsabb alkalmakra is tökéletes szerintem. Nyilván attól függ, hogy milyen anyagot, milyen textúrát választasz hozzá. Na hát ez az a kombináció, amiről anyukáink azt tanították, hogy pirosat rózsaszínnel sose viselj. Hát látjátok, hogy minden szabály megdőlni látszik, ez is megdőlt. A pirosat és a rózsaszínt nagyon sokféleképpen lehet együtt hordani, lehet megint ugye csak ilyen szuper erőteljesen, ilyen nagyon vibrálóan erőteljesen, amikor ez a nagyon erős cseresznye piros a vibráló pinkkel találkozik. Ennek van egyfajta, hát sportos hatása, és egy ilyen nagyon figyelemfelkeltő, tehát tényleg emellett nem lehet elmenni az utcán. De van egy másik variációja is, amikor a piszkos rózsaszínt kombinálod ezzel a nagyon erőteljes cseresznyepirossal. Ez egy kicsit kifinomultabb hatást eredményez. Ez a páros a visszafogott romantika és a szenvedélyek találkozása. Ez, ami rajtam van, ez meg két szenvedély találkozása. Tehát ez a kombináció, ez a nagyon erőteljes kombináció, tényleg vibráló, és ezt olyanoknak érdemes viselni, akik tényleg nem félnek attól, hogy minden szem rájuk szegeződik, hiszen annyira elkapja a tekintetet, annyira erőteljes, hogy ez gyakorlatilag elkerülhetetlen. Amikor a piszkos rózsaszínt kombinálod a pirossal, annak van egy kicsit ilyen vintage bája, van egyfajta nagyon nőies, nagyon, hát nem is tudom, hogy fogalmazzam, egy ilyen romantikus érzete, annak ellenére, hogy ez szintén egy bevállalós színkombináció, tehát nem egy ilyen kis visszafogott kislányoknak való, hanem komoly nőknek, akik szeretnek egy kicsit játszani. Jól működhet akár monokróm színekben, de akár önmagában mintás darabokban is jól mutat ez a színkombináció. Szerintem nagyon jól mutat, és van egyfajta nőiessége. Ez sem feltétlenül a dolgos hétköznapokra való, hanem mert ez egy kihívóbb, extrább szín, tehát hogyha elmész valahova egy koncertre, egy nyár este beülsz egy koktélra, vagy elmész csak sétálgatni a városba, szerintem erre tökéletes. Ha óvatosabb vagy, akkor tartsd meg az egyik színt kiegészítő szintként, ahogy már korábban is javasoltam, egy piros ruhához egy ilyen kicsit visszafogottabb, piszkos rózsaszín kiegészítő, egy kis sál, egy cipőcske, vagy egy fülbevaló, egy nyaklánc, és már is megvan ez a nagyon-nagyon érdekes, vintage hatású, romantikus stílus. Tényleg gyakorlatilag bármilyen stílushoz remekül illik ez a color kombó, vagy mi színkombó. A barna sokáig tiltólistás volt nyárra, de ez mára már teljesen megváltozott. A barna az egy kifejezetten
elegáns és praktikus szín a nyári időszakra. A homokszín és a barna szín kombinációja pedig egy nagyon természetes, elegáns, meleg tónusú outfitet hoz létre. Ez az a kombó, ami tényleg nyaralás közben is nagyon kifinomult, nagyon elegáns, kicsit ilyen quiet luxury stílust ad, főként natúr, természetes kiegészítőkkel, szalmakalap, szalmatáska, bőrszandál, és minden ilyen természetes hatású kiegészítő illik hozzá. Ez is egy olyan kombináció, amivel nem nyúlhatsz mellé, lehet, hogy egy kicsit unalmasabbnak tűnik, mint a többi, ezért is dobtam fel egy kicsit erőteljesebb rúst, hogy ezt a visszafogottságot egy kicsit ellensúlyozzuk, de az biztos, hogy nagyon kifinomult hatású. Itt lehet szó egy nagyobb nyári eseményről, nyaralásról, stílusosabb munkaeseményekről, de akár simán csak munkába dolgozni is, szerintem ez egy olyan kombó, amivel nem lehet mellé nyúlni, mert hát tökéletesen illeszkednek egymáshoz ezek a színek. Azt javaslom, hogy nyárra természetes hatású anyagokból próbált ki, len, pamut, vászon. Nagyon jól néz ki különböző textúrák kombinációjával, és nagyon, nagyon jól mutat, gyakorlatilag ez egy monokróm összeállítás, a színek hasonló árnyalata, csak különböző színmélységben. És egy extra tipp, hogy ezt az összeállítást nyugodtan kombinálhatod bármilyen harmadik színnel. Tehát, hogyha ebbe az összeállításba behozol egy extra színt, akkor biztos lehetsz benne, hogy nagyon jól fog kinézni, hiszen ezek a barnák mind alapszínek, és remekül földobhatók bármilyen erőteljesebb színnel. Tehát egy harmadik szín egy édes hármasba nyugodtan bejöhet a képbe. A keki az egy kicsit maszkulin, így hogyha hozzáadunk egy kis rózsaszínt vagy egy világos kéket, akkor rögtön átalakul. Ez a páros az a tipikus soft utility esztétika, ami egyszerre praktikus, természetes és meglepően lágy. A keki ez gyakorlatilag így segít a földön tartani ezt a kombinációt, a pink, vagy a világos kék, vagy pedig tényleg ez a finom pasztel rózsaszín megtöri ezt a zord, katonai hangulatát a kekinek, mégpedig a jó irányba. Szóval látjátok, hát itt megint ugye a kis pink ingecskémet hoztam, mert nincs más pinkem, csak ez az egy, és szerintem ez nagyon jól mutat ezzel, de a világos kékkel is egy ilyen frissítő hatása lehet. Hát egyébként szerintem a Farmerral van egy ilyen nagyon sportos hatása, a rózsaszínnel szerintem sokkal nőiesebb és érdekesebb, de szerintem mind a két kombó tök jó választás lehet. Ez aztán tényleg nagyon jól kihasználható munkahelyre, utazáshoz, kiránduláshoz, bármilyen kicsit sportosabb, aktívabb, vagy olyan alkalomra, amikor mondjuk tényleg nem kell annyira kiöltözni, tehát egy kicsit casual, ilyen városi hangulathoz, szerintem nagyon jól beilleszthető. Szerintem minden ilyen olyan programhoz, ahova mondjuk nem akarsz nagyon kiöltözni, de azért akarod, hogy legyen rajtad valami extra, munkához, kiránduláshoz, városi programokhoz, csak szaladós hétköznapokhoz is, amikor kényelmesen szeretnél lenni, de azért szeretnél egy kis extrát belevinni, arra egy tökéletes párosítás. Na hát a haja most már tényleg hagy kívánnivalót maga után, de hát ennyi öltözés után ez nem is csoda. Na hát ez lenne a következő kombináció, ez a szép mély barna és egy erőteljes sárga. Szerintem ez is egy ilyen nagyon kielégítő színkombináció. Ez egy igazi vizuális kontraszt, de nem bántó módon. A mélybarna az egy stabil, semleges alap, és a sárga pedig ezzel a vibrálásával elképesztő módon fel tudja dobni. Gyakorlatilag életre kelti és energikussá teszi ezt a nagyon alap, majdhogy nem unalmas barnát. Jó, hát mondjuk nem unalmas, amikor leopárd mintával veszed föl,
Ha nyáron nem szeretsz feketét hordani, de mégis vonzódsz a sötét színekhez, akkor ez a mélybarna tökéletes választás lehet, a sárga pedig behozza a napfényt, a vidámságot, a igazi nyári hangulatot ebbe a szettbe. Egyébként szerintem ez a nagyon szép mélybarna tényleg tökéletes arra, hogy kiváltsa a feketét, bár tudjátok, hogy én fekete megszállott vagyok, de a barna az nagyon klassz lenanyagokból, természetes anyagokból, nagyon sokat lehet kapni így a nyári időszakban, úgyhogy lehet, hogy ez tényleg egy jó választás lehet a fekete imádóknak, mint amilyen magam is vagyok, de akár gondolkodhatsz ebben a tigris vagy leopárd mintásban is, nagyon sokfélét lehet kapni, én is vettem még egy új nadrágot is, mert imádom, lehet, hogy elcsépelt, de attól függ, hogy hogyan hordod. Így van, nincs elcsépelt ruhadarab, csak rossz szett. De hogyha nagyon-nagyon óckodsz a sárgától, akkor tényleg egy ilyen mikrodózisban is kipróbálhatod akár csak egy kis fülbevaló és egy kis sárga körömlag, és mégis tök jól feldobja ezt a monotonitását a mélybarnának. Szóval nem kell egy őrült színkavalkád ahhoz, hogy izgalmasan öltözködj nyáron. Egy jól megválasztott színkombináció gyakran többet tesz hozzá az outfitedhez, mint egy új ruha. És néha tényleg elég csak egy színes kis táska, egy cipő, egy kis sál, ahhoz, hogy feldobja az öltözetedet, és teljesen megváltoztassa a hangulatodat. Én azt javaslom neked, hogy próbálj ki egy új párost ezen a héten, csak a játék kedvéért, csak hogy hogyan érzed magad ebben az újszerű színpárosításban. Nem kell mindent lecserélni, tényleg néha elég csak egy új ötlet, hogy frissnek érezd a régi ruhatáradat is. Nagyon kíváncsi vagyok, kérlek, hogy írd meg, hogy melyik színkombináció tetszett neked a legjobban. Van-e olyan, amit már hordasz ezek közül, vagy van-e olyan, amire mások is rácsodálkoznak, és esetleg nem említettem ebben a videóban. Nagyon örülnék, hogyha megírnád nekünk, hogy tényleg a mi színpalettánk is egy kicsit bővüljön a továbbiakban. Ha igazán kedvet kaptál a kísérletezéshez, akkor próbáld ki valamelyiket a saját ruhatáradból, és mutasd meg a Facebook csoportunkban. Akár csak egy felső, egy táska, egy fülbevaló, mutassuk meg, vagy mutassátok meg, hogy hogyan működik az elmélet a gyakorlatban. Csatlakozz a csoporthoz, tölts fel egy képet, írd meg, hogy melyik színkombinációt használtad, és hogy miért pont erre esett a választásod, de nyugodtan mutassatok új kombinációkat is, szerintem nagyon izgalmas ez a kis játék a színekkel. Úgyhogy gyere, csatlakozz hozzánk, és játszunk egy kicsit együtt, és frissítsük fel a ruhatárunkat, és inspiráljuk egymást. Úgyhogy ennyi lett volna ez a videó, kérlek szépen, hogyha tetszett, akkor mindenképpen nyomj egy lájkot, nekem ez nagyon sokat jelent, oszd meg másokkal is, mert lehet, hogy más is szeretné színesen tölteni ezt a nyarat, és természetesen iratkozzál föl, hiszen a következő videóban egy elképesztően jó videóval készülök. Arról lesz szó, hogy hogyan ne sülj meg, milyen outfiteket, ruhadarabokat javaslok ahhoz, hogy túléld a nyári hőséget, és elárulom, hogy nem a short és a spagetti pántos trikó lesz a megoldás. Úgyhogy iratkozz föl, nyomd meg a kis csengőcskét is, hamarosan következik a bőrápolós videósorozatnak a legújabb része is, úgyhogy rengeteg klassz dolog jön, nem akarsz lemaradni róla. Nagyon szépen köszönöm, hogy itt voltál velem ma is, találkozunk legközelebb, sziasztok!